Sziasztok! Én Dori vagyok, és most bemutatom a nyuszikámat. Jó, egy-két szót elmondok róla. Hosszú szőrű nyuszi. Sokat kell fésülni ezeket a hosszú szőrű nyuszikat. Törpenyuszi, vigyázzni kell rá. Sokat kell kimaradnia, nagyon bújósak, imádnivalóak. Nekem egy nagyon különleges nyuszim van, 2 arca van. Az egyik fekete, a másik zsámle. Figyeljetek! Gyere ide! Gyere ide! Ne féljél! Az előbb megmutattad magad. Látjátok? Fekete, zsámle. Nagyon kis aranyos, és őt imádom, ezt a nyuszikát. Őt egyszerűen semmi pénzért nem adnám el. Hát, őt nagyon szeretem. Igen, hát ő neki még nincs neve, mert kiírtam Facebookra, hogy kommenteljenek, és kommentálni fognak. De hülyen beszélek. Na, császtok, ez voltam én, és Nyuszi Muszim. Addig Nyuszi Muszinak fogom hívni. Sok videót fogok csinálni vele, szóval őt sokszor fogjátok látni velem. Ciao.